Fú, ezt lehet, hogy a koncertes videóban elmondtam, de a Jude Law koncerten az volt, mikor még tényleg nem annyira ismertem a zenéjét, egy pár évvel ezelőtt, csak így nem tudom, 3 zenét ismertem, és akkor barátaink akartak menni a Budapest Pubba, és úgy voltam, hogy jó, fun, let's go. És így, hát jó, akkor is már egy kicsit, már jó állapotban voltunk, persze, hát ahogy koncertáltam, ahogy Budapest Pubban meg kell érkezni. Így kell, igen. És így az volt, hogy előadott az egyik számát, és akkor én, jó, de az évek ezelőtt volt, évek ezelőtt. Most már nem tenném ezt, de én mondtam, hogy most már jöhetne egy olyan is, amit ismerek, de hogy nem, hogy kiordítottam, nem ordítottam ki, hanem csak így mondtam valamelyik barátomnak, és akkor így valaki hátulról megrugott. Ezt mondtam a koncerten. Ez crazy. Telibe megrugott. Ha ezt mondaná valaki egy desen, swinging. Na jó. Who was that?